A Gotthard kastély tetőszerkezetét javíthatják ki abból az összegből, ami megmaradt az épület felújítására szánt állami támogatásból. 2015-ben a Modern Városok program keretében merült fel a rekonstrukció. Akkor új funkcióként itt zarándokszállás kialakítását, illetve a Gotthard hagyaték méltó bemutatását, a természettudományok népszerűsítését tervezték. Egyben felújították volna az egész épületet. 2017 őszén kaptunk először támogatást a magyar államtól az előkészítésekre. Ezt megelőzően egyébként a Szombathelyi Megyejogváros önkormányzata, amit vállalt, hogy 2016 végére, tehát szűk 13-14 hónap alatt azt a 11 családot megfelelő önkormányzati lakásba kiköltözteti, átköltözteti, akik akkor itt laktak. Ezt Szombathely városa teljesítette. A kastély rekonstrukció teljes körű előkészítésére a város 94,5 millió forintot kapott. Csak hogy időközben kiderült, a kivitelezés kezdetben becsült közel 2 milliárd forintos költsége jelentősen megemelkedett, és az előkészítésre sem elegendő a megkapott támogatás. Így megtorpant az ügy. Mi úgy a helyzetet örököltünk, ahol megközelítőleg olyan 70 millió forint volt a teljes épület vonatkozásában, ami rendelkezésre állt. Nyilvánvaló, hogy ez édes kevés, hiszen több milliárd forint kellene ahhoz, hogy azt az épületet teljes mértékben felújítsuk. Viszont azt a döntést hozta a irányító hatóság, hogy ezt a pénzt el is vonja Szombathelytől. Mi kértük, hogy ezt ne tegye. Bár a város többször kért pótlólagos forrást az előkészítő munkálatokra, nem kapott. Közben lejárt a projekt futamideje, ezért a maradék összeget vissza kellett volna fizetni. Itt léptem közbe én, és polgármester úr kérésének eleget téve meggyőztem a kormány illetékeseit, hogy legyenek olyan kedvesek ezt a pénzt itt hagyni Szombathelyen, és megengedni azt, hogy az épület karbantartására, felújítására használják fel. Én úgy tudom, hogy a tető szerkezet és a héjalás, ami már erősen javításra, cserére szorul. A legutóbbi közgyűlésen napirendre került a kérdés. A képviselők felhatalmazták a polgármestert, tárgyaljon a döntéshozókkal arról, hogy az említett összeget a kastély állag megóvására fordíthassa a város. A koronavírus járvány miatti leállást július 16-ától több mint egy hónapos ítélkezési szünet követi a bíróságokon. Ez idő alatt a Szombathelyi törvényszéken rövidül az ügyfélfogadási idő. A Szili János utcai és a Petőfi Sándor utcai épületben hétfőn, szerdán és pénteken 9-től 10 óráig, kedden 9-től délig, csütörtökön 13 és 14 óra között fogadják az ügyfeleket. A Szombathelyi járásbíróságon 3 panasznapot jelöltek meg. Július 21-én, augusztus 4-én és 18-án 9-től délig. A szolgáltatást igénybe vevőknek érdemes magukkal vinniük a személyi okmányaikat, a rendelkezésre álló iratokat, kötelezően csatolandó dokumentumokat, az illeték összegét, vagy a költségkedvezmény engedélyezése iránti kérelemhez szükséges nyomtatványt. Az ítélkezési szünet augusztus 24-éig tart. Füstköd lepte el a város utcáit szombaton éjjel. Sokan azt hitték, hogy autó gyulladt ki, vagy valami ég. Ám ezúttal nem baleset történt, hanem melegködös szúnyogírtást végeztek. A vegyszert két autóval a platón elhelyezett úgynevezett melegködképző generátorral juttatták a levegőbe az utcákon, lakótelepeken, parkolókban. Ezt a módszert általában vízpartokon, ártereken alkalmazzák. A hatóanyag megtapad a füstköd szemcséin, az beviszi a cserjék, fák alá is a szúnyogírtást, ami elpusztítja a rovarokat. Ebben a dózisban emberre nem jelent kockázatot a készítmény. Az idei évtől tilos a légi szúnyogírtás, ezért csak földi technikát használhatnak. A gyérítést az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság koordinálja. A római évszázadok, az utak, utazások témakörét dolgozták fel a Vasi Múzeum Barát Egylet idei táborának résztvevői. Ezek a táblák is a centúriók korát idézik, mindegyiket a fiatalok készítették.
Ez egy római sírkő, az itt letelepedett embereknek a sírköve. Nagyon díszes volt, ezért is próbáltuk meg festeni. Habarcsból, ilyen habarcs táblából készült, vésőkkel véstük bele a betűket, és utána kifestettük. A kézműves foglalkozásokon megmutathatták a résztvevők, mennyire ügyesek. Az elkészült tárgyakat aztán haza is vihették. Előbb azonban szakemberek értékelték azokat. Az egész hetet végig kíséri egy játék, ami egy interaktív játék, egy vetélkedő jellegű, kereskedők útnak indulnak Aquileából, útközben több kaland vár rájuk, hát folyamatosan kalandok várnak rájuk, és Carnuntumot szérjük, az a csapat nyer, amelyik a legtöbb pénzt gyűjti össze. Most bullát, azaz egy különleges fémpecsétet készítenek a táborozók a Szavária Múzeumban. Arról is volt már szó, hogy mi van benne, mi szörök benne, az asztalon lévő tárgyak segítenek. Szőlőma. Szőlőma. Papírusz darab. Nagyon jó, mi van a papíruszon? Ilyen védőírás. Így van, ilyen vajer hárító felirat. Milyen nyelven? Görögül. A civil szervezet már 20. alkalommal szervezte meg a régisztábort. Nem csak szombathelyi, többnyire visszatérő résztvevői vannak a tábornak, a téma messzebbről is vonza már a fiatalokat. Budapestről érkeztem, hát szeretem a történelmet, ezért veszek részt ebben a táborban, és nagyon jó, és nagyon lehet élvezni. Mi volt eddig a kedvenc programod? Amikor bicikliztünk, az volt. A kerékpártúrán Bozsokra indultak a táborozók, érintették a Borostyánkő út több szakaszát is. A pedagógusok célja az volt, hogy minél többet legyenek szabad levegőn a fiatalok. A romkertbe is ellátogattak, ahol egy római katona, Jankovics Zoltán mutatta be a római legionáriusok eszközeit, fegyvereit, jellegzetes harcmodorukat is, lefordítva mindezt a gyerekek nyelvére. Átrahúzza, lök egyet, megint lök, megint, és így szépen lassan megyünk előre. A nép meghullik. A Vasi Múzeum barát egylet táborában részben a járványhelyzet okozta korlátozások miatt. Idén valamivel kevesebben vettek részt, mint az elmúlt években. A 16 diák többsége ráadásul az eddigi gyakorlattól eltérően fiú volt. A bizonytalan időjárás miatt elmaradt a szombatra tervezett Mozisziget. A nyitott Városháza rendezvény sorozat ezen állomását augusztus 1-én pótolják a szervezők változatlan műsorral. 17 órától a Kis kedvencek titkos élete című filmet vetítik, majd a Művészeti Szakgimnázium tanulóinak kisfilmjét. Végül a Csini babát láthatják az érdeklődők. A szigetre legfeljebb 500-an léphetnek be. Önmagukat keresgélve a régi anyakönyvi híreket nézegetik a gyerekek a Berzsenyi Dániel könyvtár olvasó táborában. Szinte mindenki sikerrel járt. Eddig az volt a jó, hogy megtaláltam magamat ebben az újságban, itt a mellettem van. Megmutatod? Igen. Mindjárt csak megkeresem. Itt van. Idén a szervezők szélesebb körben hirdettek, hogy minél több 7 és 12 év közötti fiatalhoz eljusson a lehetőség. Meg szeretem volna nézni, hogy a könyvtár is milyen, igaz, hogy már voltam könyvtárban, meg tetszik. És mi tetszik benne? Sok könyv van, és szeretek olvasni. A tábor célja a gyerekek olvasásra nevelése, és az, hogy rendszeres könyvtárhasználókká váljanak. Ehhez sajátíthatták el a megfelelő alapokat. Elsősorban az olvasótermet ismerhetik meg a gyerekek, a zeneműtárat, a gyermekkönyvtári részt, illetve hogy működik a kölcsönzés, hogy tudnak beiratkozni, hogy amikor már a tábor után visszajönnek hozzánk, akkor önállóan is tudjanak keresni a könyvtárban. Az olvasás és böngészés mellett kézműves foglalkozás a délutáni program, ahol gyöngyből készült díszek, nemezelt táskák vagy épp kis jegyzetkönyvek készülnek a táborozó gyerekek kezei között.
A koronavírus járvány hatására a hosszú évek óta megrendezett olvasótábor menete is változott. Eddig két turnusban szerveztünk, a korábbi években ez így volt, szokásos 20 fő fölötti létszámmal. Idén csökkentettük az egy turnusra befogadható létszámot 15-ben, és kitoltuk a turnusoknak a számát 4-re. Tehát egész júliusban állunk rendelkezésre az érdeklődő szülőknek és gyermekeknek is. A gyerekek reggel 7:30-tól délután 5-ig lehetnek a könyvtárban. Haladás közben füstölni kezdett, majd megállás után kigyulladt a közterület felügyelet egyik gépjárműve Szombathelyen a Borostyánkő utcában a Tószer tér mellett. A lángokat szombathelyi tűzoltók fékezték meg egy sugárral. A tűz nem terjedt át az utastérre, de a motortér kiégett. Személysérülés nem történt. Felnőttek között pallérozódhatnak a Haladás VSE fiatal focistái, ugyanis a HVSE vezetősége sportszakmai együttműködés kötött a Zanat csapatával. A megállapodás értelmében a két egyesület, Zanati KSE, Haladás VSE néven közös csapatot indít a 2020-2021-es megyei másodosztályú bajnokságban. Nagyon sok fiatal srácunk kerülhet be majd valószínűleg ebbe a keretbe. Hát talán ez a szakmai oldal, hogy remélem, hogy jól sikerül összerakni a csapatot, és feljebb tudunk lépkedni, és egy olyan új alternatívát tudunk nyújtani a saját nevelésű gyerekeinknek, amitől talán nem Ausztriát választják. Ezzel a fúzióval a Haladás fiataljai számára kiváló lehetőség nyílik arra, hogy felnőtt bajnokságban erősödjenek meg, és később akár magasabb osztályokban is szerepelhessenek. A megye 2, mint bajnokság nem perspektíva még sokak számára, de azért fogunk szerepelni, és a srácok remélhetőleg a hősé válnak ebből, hogy jövőre már azért egy megye 1, illetve a hosszú távú célunk akár egy NB-s bajnokság legyen, ami már azért egy olyan lehetőséggel fog bírni, akár megyében, akár Szombathelyre vetítve, hogy érdemes legyen a Szombathelyen futballistának lenni. A Zanati együttes és a Hali U19-es csapata már együtt kezdte meg a felkészülést a következő idényre, ahol a hazai mérkőzéseket remek körülmények között a felújított Kenderesi úti pályán játsszák majd.